egy új videóban. Ebben én vagyok a Steve, mert... Hát én nem tudok Minecraftozni ezen a kis laptopon. Mert a laptopon, a tableten Mark játszik. És ő nem tud. Vágjunk fát először is, ugye, mint mindig. Mint mindig, hát de akkor már vágjuk, ezt ne legyen csúnya az erdő. Mi van? Nem tudom mozgatni, lefagyott-e? Dehogy fagyott az le. Akkor nem. Nézd meg. Azt hiszem, hogy engem videózik. Az közben téged videózik. Haha. És te vagy a legjobb Minecraftos, mondhatom. Hát én pro vagyok. Hát Xboxon én pro vagyok, de így nem. Hát én. Igen. Eléggé. A Domika is itt van, csak ő nem szerepel a videóba, mert nem szeretett volna játszani. Ja. Hát, bárány. De szép vagyok, he? Én csináltam azt a karaktert. Gyönyörű. Az lesz, emberek, hogy... Opa. Hogy? No, ezt nem szeretem. Itt hogy kell? Zalánk. Itt megcsinálom is. De nem azt kell. Hát nézd meg. Nem ez nem olyan, akarok. hanem olyan, hogy ide mész, és akkor itt lehet kiválasztani. Jó. Itt a izéket. Jó, megvan. Itt írja, megvan. Tárgyak. Jó, megvan minden meg. Minden megvan. Igen. Bocsánat, már nem tudja használni ezt a Minecraftot. Igen. Gyere, tehén. Nekem ezért kell csáki. Nem tudok csákit csinálni, anyát. Várja, hogy te bot. Az a baj, hogy nem engem videóz különben. Hát a Zalán bácsi profi. Azt se tudjuk, hogy hol vagyunk igazából. Vagy hát, hogy Zalán hol van nekem arra halvány fogalmam. Én virágot szedek. Jó, de hol? Kérem szépen piros virágot szedek. Én vagyok a legpróbb, mert én úgy csinálom, hogy már látom a nevedet. Gyere. Jövök. De amúgy nézd meg, jetpacked van. Nekem. Tudom. Nézd meg. Tudom, csak nem tudok repülni. Itt van. Ott a... Nézd meg. Jetpack. Ja. Mutasd meg szépen a nézőknek is. Gyönyörű. De mutasd meg a nézőknek, hogy mit csinálok. Ja. Amúgy nézd, milyen pró vagyok. Rányomok a craftasztalt. Halló, csinálok deszkát. Csinálok ágyat. Csinálok vörös festéket. És Minden csinálok tud a piros ágyat. És már kész is a piros ágy. Minden tud a gyerekért. Ja, mindenki érti. Én ide kijöttem. Lakjunk külön házba, vagy... Nem tudom. Hú, kijöttem ide a rétre, melyek a hegyhez. Kap befigyel. Melyek a hegyhez Ja, akkor ez követ ilyen... vágni. Majd vágni? Követ bányászni. Malac, futt előlem. Várjál, jövök veled. Kap befigyel. Malacod, hajj meg már. Hajj meg mánlac. Ott tökéletes lesz. Ott van 2 bárány, hogyha azokat megölöd nekem. Neked? Persze. Igen, akkor csinálok neked szép ágyacskát. Jó, légy öld meg. Én öljem meg. Te igen, neked. Halljál bárány. Kész. Haltak a bárányok. Az jó. És nézd meg, kell craftasztal. Rájöttem, már csináltam. Volt van még egy, ez a bárányból soha nem elég. Először bányásszál, figyelj, bányásszal 12 követ, az a biztos. Akkor kijön egy sütő is, meg egy kőcsákány is. Veszek 30-at, nem érdekel. Az jó sok. Vagy 20-at. 20-at. Miért nem engem videózik? Mindegy. Steve bácsi ott van lent. Ez az enyém, az az ágy. Jó, csinálok egy ágyat. Nem, az az enyém. Ez az ágyat, ilyen nézd meg. Várj, kell nekünk sütő. Kell kőkard. Így, epic.
Epic baby. Hol van bárány? Halljak meg, hol van bárány? Már itt van. Nálam a húsa. Úristen, messze. Ott van szén. Szénet azt bányásszál. Azért megyek. Nézd meg, már kezdem csinálni a házat. Na jó. Először csinálj ilyen 3 ajtaja lesz. Először csinálj kunyhót. Nem. De miért nem? Most Először legyen csinálj. először egy faházunk. Jó. De közös. Közös. Hát úgy gondoltam, igen. És úgy csinálj egyet, és akkor utána majd megyünk mindenféle cuccér, és abból csinálunk róházat. Majd. Jó. Majd valamikor Amúgy emberek. figyeljétek, mert már játszik. Most, Igen, tehát amit most videózunk. Igen, azt én vagyok csinálom. az a Steve. Én most bányász. Én most szenet bányászok éppen. Ja. Éppen most. Meg kovat. Mondom kovat. De jó, amúgy tudtad, hogy lehet pattogni az ágyon. Tudom. Mi? Ja, azért. Mit akartam csinálni? Ja, tudom. Honnan van neked 2 izé? Ágy. Ja. Jó, várjál, nekem kell csinálni botot. De ne botot csinálj, hanem a maradék deszkát azt rakd oda az ajtók közé. De oda az ajtók fölé már ne tegyél, jó? Jó. Oda más jön. Mi az, hova tegyem? Az ajtók közé, de az ajtók fölé ne tegyél. Ide vagy egyre beljebb? Oda. Hoppá. Hát nézd meg. Ide. Igen, oda. Option. Az az ajtók közé. Így. Hoppa. Bakker már. Baj van. Bocsánat a nézőknek. Bocsánat a csicsergésért. Zám, fölé is teszek. Ne, fölé ne tegyél. Jó. Gyerek, fölé ne tegyél. Oda fa jön. Várj, ki csinál nézőt, hogy hívják Chestet, mert nekem már nincs tudszó. Chestet azt csinálni. Várjál, nekem mi van? Nézd meg, milyen epikló vagyok. Hogy készül már a kunyhó. Nincsen semmi. Akkor bányásszál. Addig lemegyek anyához. Anya! Ivos! Bum. Ide, meg ide. Tökéletes, gyönyörű faszcsemeték. Majd facsemeték. Ezt aludhatjuk. Van még egy facsemete. Ezt megelőtetjük oda. És várunk, hogy nőjön ki. De szép lesz. Én itt közben megpróbálom megcsinálni. Így. Gyűjtök kaját addig. Halál mellett halál. De én halljam meg. Ó, gyerekek, esteledik. Nem valami jó. Ezt még levágjuk. Még egy tehenet. Na, ez a videó szerintem ennyi is lett volna, mert igen, hát így kijövök innen, és akkor alszok egyet, és bemegyek itt az ajtón, és alszok egyet. És akkor, ahogy felkeltem,
akkor vége is lesz a videónak. Ahogy mondtam, és akkor ez a videó ennyi is lett volna. Sziasztok!